fognak zavarni, azon kívül senki nincs a pályába. Ezt most mondom neked. Tudsz mindent. Ja, külsőre kentrézünk, ezt mindig figyeljük, mi merre. Jó, Tour de Paris a pályába, aztán majd érkeznek hárman, de nem ide, hanem a télire, az lesz Mentalist, Dynamite és Violetta Girl. Érkezik ide Shakira, Csikója és Arakán, 2-2 éves. Aztán nyomjuk tovább. Mi van még egyéb? Hát holnap egy ilyen jó zárógalop 1-2-nek. Ma volt nevezés a gróf Széchenyibe, beírtunk Nirvuskát, fantasztikusan futott tegnap. Hát, boldog is vagyok, meg büszke is. Meglepetés, ennyire nem biztam benne, hogy ilyen jó fog futni. Akkor csütörtökön indulás, este 6 órakor megyünk Berlinbe, Hopegarten, Mentalist nevű lovacskánkkal. Fut egy Ausgleich 4-be. Igen. Vasárnap reggel visszaérünk, remélem időben, ha nem, akkor repülővel jövök. Eltérítek egy repülőt, haza kell jönni. És ugye vasárnap van, aki pont most a pályában galoppozik, Tour de Paris futása, elég komoly verseny. Sok más nem is lesz. Valahogy kivédjük ezt a... Ja, a nevezéseket láttam, ugye Rivállal, Csikóba, high-tech nem igen fut. Mindegy, majd tulajdonossal egyeztetek a Rivállal, hogy mi a jobb. Ja, lehet, hogy megfuttatnám. Szalad egyet, van egy verseny a lábába, vagy várnék a 1006-osra, mert aztán ő be van nevezve. Hova? A BHG-ba szeptember 15, vagy így valahogy. Na jó, nem pofázok ennyit. Ilyen ködös időnk van, illetve párás. De úgy párás, nézd meg ott a hegyeket, az a budai hegyek azért, azok nem nagy hegyek, de azért nagyobb, mint Dombocska. Ugye volt egy jó szakadó esőnk tegnap, ami kellett is, este bőven esett egy 2 órán keresztül, és most ilyen nagyon jó levegő van különben. Elvert a port is. Na jó. Ajde, nem pofázok ennyit. Hát, mindig hozzáteszem, valami paradicsomos környezet. Még a szegényen is, de azt mondom, olyan helyen van az ember, hogy hogyha reggel felkelek, valamikor éjjel 2-kor, 3-kor, 4-kor, 5-kor, 6-kor, lónyerítést hall az ember, és olyan érzés, hogy megőrülök. És minden nap így elmondom magam, hogy hol élek. Na, valami csoda. Jó, hát ez nekem az. Nagyon szépek a budai hegyek, voltam is arra mostanában. Ugye voltunk esztergomi, itt a Nagycsabiéknál is, azon mentünk át Pilisi hegyek, arra a budai hegyek. A Pilisi hegyek, aztán Esztergom, Dunakanyar, Nagymaros, nagyon szép Visegrád, Esztergom. Ezen az oldalon ugye Vác a szülőfalum, város persze 900-valahány éve már. Na jó, Tour de Paris meg most jön az egyenesbe. Úgyhogy kussolok is. Hát a pályák nem olyan rossz. Rossz. Jó, valaki hív. Valami külföld. Na jön a kis ciluka. Hát ez a 40-es szám. Plusz 40, nem tudom ki az, mi az. Hát hívogat. Majd föl, visszahívom. Nem tudom ki. Lengyelország, Német, Írország, nem tudom. Rengeteg külföldi híváson van. Na gyere kicsikém, ragd magad egyenesbe a fejecskédet. Gyere kis papóca. Kentréztünk, mint amivel be is mentünk, aztán nem tudom, cserélte útközben valahol.
Hát a táv az igazából 2-4, van 2800 méter elosztva, ugye? Na jó.